Sziasztok! Ez itt az Ízlenyomat, én Ágica vagyok. Ma sertéspörköltet fogunk főzni nokedlival, amit hagyományosan nem nokedli szaggatóval, hanem teáskanállal fogok szaggatni a vízbe. A húst megmostuk, és elkezdjük lehártyázni. A hártya mentén késsel szétdarabolom, ahol adja magát. Én hegyes, éles késsel szoktam hártyázni a húst. Nagyjából ennyire szedem le, mert ha marad rajta egy kis zsíros rész, az nekünk nem probléma. Én általában csíkokra vágom, és ekkora kockákra szeretem vágni. Előkészítettem 3 közepes fejvörös hagymát és egy fej fokhagymát, amiből 7 gerezdet fogok felhasználni. Miután megpucoltuk és megmostuk a hagymákat, felkockázzuk. Az alapanyagok készen állnak. A serpenyőbe tettem zsiradékot, mehet bele a hagyma. Már most megsózom egy kicsit, mert így csak pirul és nem ég meg a hagyma. A hagyma üvegesre párolódott, mehet rá a piros paprika. Elkeverjük, és mehet is rá a hús, így biztos nem ég le a paprikánk. Kavargatás mellett a húst addig pirítjuk, amíg kis kérget nem kapunk. Én a hús enyhe kifehéredéséig szoktam pirítani. Nekem ez így már jó, mehet rá a fokhagyma. Három teáskanál sűrített paradicsom, őrölt fekete bors, ételízesítő, só. Ezt összekeverjük. Azért szeretem használni a sűrített paradicsomot, mert úgy vettem észre, hogy sűrűbb lesz tőle a pörkölt szaftja. Most felöntöm annyi vízzel, hogy épp ellepje a húst. Ilyenkor érdemes rá fedőt is tenni. Amíg a pörkölt fő, elkészítjük a nokedlit. Kimértem fél kiló lisztet, 3 egész tojást, vizet, ízlés szerint só.
A víz pontos mennyisége függ a liszt minőségétől is. Esetünkben kb. 3-4 deciliter volt. De a lényeg, hogy ilyesmi állagot kell, hogy kapjatok. Forrásban lévő sós vízbe szaggatjuk. Erre sok módszer létezik, én most ezt próbálom ki. Egy jó tanács, néha másd a kanalat a vízbe, hogy ne tapadjon rá a tészta. Ha minden darab nokedli a víz tetején van, szőrőkanállal szedjük ki. Elkészült a pörkölt nokedlival, nincs más hátra, mint hogy kóstoljunk. Finom lett, viszont ma vettem új piros paprikát, és legközelebb ti is nézzétek meg jól, hogy mit vesztek, mert ez erős lett. Nem vettem észre, hogy nem édesnemes piros paprikát vettem, hanem erős piros paprikát. De azért el fog fogyni, mert nagyon finom lett. Készítettem közben uborkasalátát is mellé, mint látjátok a tányéron. A családunknál ez a szokás a pörkölthez és a nokedlihoz, hogy uborkasalátát készítünk. Újabban jobban szeretem az ilyen nagyobb nokedliket, mint a nokedli szaggatóval készített nokedliket. Ebbe lehet harapni és finom összerágni. Remélem ti is elkészítitek, de a paprikára tényleg figyeljetek oda, hogy ne erőset vegyetek, ha nem szeretitek, mert akkor kár a finom pörköltér. Ha tetszett a videóm, akkor nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek, kérlek iratkozzatok fel, ez nekem nagyon sokat jelent. Köszönöm a figyelmeteket, a legközelebbi főzéskor találkozunk. Sziasztok!